Törökország nem a világ vége, nem, nem a Bangladesh. De Ázsia más, tehát nagyon sok országára igaz, az igaz az Indiára, igaz Kínára, igaz Vietnámra. Ami nekünk természetes, hogy megengedjük a csapatot, és utána egy pohár vizet elfogyasztunk, azok egyáltalán természetes, tehát nem olyan nyilván természetes, hogy nem csak nem, hogy nem ihatnak a belőle, hanem még fogmosásra sem használhatják. És a legtöbb betegség, amiről erről már több alkalommal volt beszélni, ezekben az országokban a szennyezett víz által terjesztett betegség. Tehát az, hogy milyen nagy szükségünk van nekünk a tiszta vízre, hogy tényleg az életforrása, arra azt gondolom, hogy nekünk ez a természetes. De az, hogy természetes is maradjon, ahhoz ezek az intézkedésekben egészen biztos, hogy szükség van. Ez akkor jelent mezőgazdasági fölülésnek a korlátozását, nyilván bizonyos vegyszereknek, műtrágyáknak, megint csak a korlátozott használatát, a tilalmát, akkor ezek szerint jelent építési korlátozásokat, jelent mondom az erdő, vagy a tőzeglát működésére vonatkozó korlátozásokat, bányászatra vonatkozó korlátozásokat, amik így együtt eredményezik azt, hogy ez a rendszer sértetlen, ép, unokáink számára és még ügy lesz az élmény.